Párkapcsolati erőszak. Egy szó. Sokan csak akkor veszik észre, hogy baj van, amikor már túl késő. Egy kapcsolat, ami kívülről szerelemnek tűnik, de belülről lassan válik börtönné. A félelem csendben költözik be a mindennapokba. Egyre több kérdés és egyre kevesebb válasz. Először csak a kontroll, aztán a féltékenység, majd a fenyegetés. És néha, mint ebben az ügyben is, egy pillanat alatt átcsap megmagyarázhatatlan brutalitásba. De mi van akkor, ha ez a történet nem csak erről szól? Mi van, ha valaki rosszkor volt rossz helyen? Ha olyasmit látott vagy hallott, amit nem kellett volna, és ezért kellett eltűnnie. Stefani ügye sokkal több egyszerű veszekedésnél. Túl sok a kérdés, túl sok az ellentmondás. Ez az a pont, ahol a szerelem árnyéka találkozik a titok sötétségével. Ki volt hát Stefani P., akinek a tragédiája bejárta a nemzetközi sajtót? Stefani egy 30 év körüli igazi jelenség volt Grazban. Nem csupán egy szép arc volt, Stefani egy szépséginfluencer volt, aki jelentős digitális jelenlétet épített fel. De emellett énekes, dalszerzőként is ismert volt. És ami a legfontosabb, hogy rendkívül céltudatos volt, mivel a Gráci Egyetemen jogot hallgatott. Ez a profil egy független, ambiciózus nőt mutatott be, akinek a szakmai élete csúcsra volt járatva. Ez a függetlenség azonban valószínűleg egy dühös ex-barát, Patrick M. számára a kontroll elvesztésének tűnt. Stefani élete tele volt ígéretekkel, de a háttérben ott lappangott a volt partner ragaszkodása és kontrollmániája. A tragédia 2025. november 23-án hajnalban kezdődött. Stefani egy karácsonyi partiról ért haza. Az időzítés kritikus volt. WhatsAppon egy üzenetet küldött a barátainak. Nem sokkal később egy újabb üzenet érkezett a barátainak. Abban arra panaszkodott, hogy úgy érzi, hogy valaki van a lépcsőházban. És arról is írt, hogy egy sötét alakot látott. Ez volt az utolsó kétségbeesett jelzés arról, hogy a veszély már a küszöbön áll. Az eltűnése azonnal gyanússá vált. Stefani, mint megbízható influencer, még soha nem halasztott el egyetlen fotózás sem. Ez a megbízhatóság indította el a gyors rendőrségi akciót. Az eltűnés követően a hatóságok azonnal megindították a nyomozást. Szomszédok, akiket a média idézett, arról számoltak be, hogy hallottak veszekedést az adott lakásból az éjszaka folyamán. Egyesek meg arról számoltak be, hogy látták megérkezni a nőnek az exét. A rendőrség kezdetben nem közölt sok részletet. Elmondták, hogy vizsgálják az esetet a gyanús körülmények miatt. Egy közlemény szerint az ex-barát autója többször is átlépte az osztrák-szlovén határt. Ez különösen gyanússá vált. A nyomozás korai fázisában a hatóságok egy emberre irányították a figyelmet. A volt partnerre, akit a sajtóban általában Patrick M. formában említettek. A férfi neve és a pontos személyi adatai a médiában részlegesen jelennek meg. A hivatalos vád részletei a nyomozás és a jogi eljárás miatt később váltak nyilvánossá. 2025. november 24-én a nyomozat előre haladtával egy sorsfordító esemény történt. A határ közelében lévő kaszinó parkolójában valaki felgyújtott egy autót.
amelyet később összekapcsoltak a gyanúsítottal. A tűz jelentősen megrongálta a járművet. A hatóságok szerint ennek a cselekedetnek a célja a bizonyítékok eltüntetése volt. A felgyújtott autó kulcsfontosságú bizonyítékká vált. A szlovén rendőrség a tűzeset helyszíne közelében tartóztatta le a férfit. Több forrás szerint a szlovén hatóságok azonnal őrizetbe vették, majd később az osztrák hatóságok kérelmére kiadták Ausztriának, hogy ott folytatódjon tovább a bővebb nyomozás és az előkészített jogi eljárás. Az autó alapú bizonyítékok, mint a határátlépési adatok és a mobiltelefon lokációs információk mind összekapcsolódtak az üggyel. Fontos tisztázni. A korai tévhitek miatt többen azt olvasták, hogy a férfit a nő lakásában találták meg a nő kutyájával. Ez a verzió később tisztázódott. A kutyát valóban a lakásban találták meg, de a férfit azonban a tűzeset után Szlovéniában fogták el. A két hír összeolvadhatott a korai és pontatlan beszámolókban. A férfi őrizetbevétele után a nyomozók vallatásai és a bizonyítékok összekapcsolása nyomán az ex-partner végül beismerte. Megölte Stefanit. A beismerés részletei szerint a halálmódja folytogatás volt. A férfi bevallotta, hogy egy veszekedés után megfojtotta a nőt. A beismerés után a nyomozók az általa leírt helyekre vezették a kutatócsapatot. Bevallotta, hogy a lány holttestét egy szőnyegbe tekerve vitte ki a lakásból. Ezt a tényt a szomszédok vallomása is alátámasztja. Majd berakta a lányt az autóba, és átvitte Szlovéniába. Ott egy bőröntbe helyezte a holttestét, és elásta. Majd megpróbálta felgyújtani az autóját, a bizonyítékok eltüntetése miatt. Gondoljunk bele, a gondos csomagolás célja a szállítás, és a későbbi elrejtés megkönnyítése volt. A bőröntberejtés az emberi testet csomaggá degradálja. Ezt követte a hihetetlenül vakmerő nemzetközi művelet. Patrick M. a saját autójával indult el a szlovén határ felé. Ő maga is szlovén állampolgár, így kihasználta a helyismeretét. Nem pánikba menekült, hanem módszeresen választott egy rejtekhelyet, egy erdős területen. A logisztikai lánc utolsó eleme pedig a bizonyítékok megsemmisítése volt. Ez a szisztematikus cselekedet már nem a pillanat hevéből fakadt, hanem egy alapos, utólagos tervezésről árulkodik. A tragikus felfedezés és a beismerés óriási közfelháborodást váltott ki. Ráadásul letartóztatták Patrick M. két rokonát is, a testvérét és a mostohaapját. Bűnészesség gyanújával, ami táplálta az online spekulációkat, miszerint ez egy családi vállalkozás volt. A hiányos információk miatt persze elszabadultak a konteók. A legnépszerűbb teória az volt, hogy a rokonok aktívan részt vettek a tervezésben is. A határon átnyúló szállítás és az autóégetés miatt mások pedig valamilyen pénzügyi titkot gyanítanak a háttérben. A fiú családja régóta mozgott az osztrák-szlovén határ mentén. Aki ezen a környéken él, az tudja, hogy vannak utak, ösvények és kis határátkelők, ahol mindenki átjár. És vannak olyan mozgások is, amiket senki nem szeretne, ha papíron szerepelnének. Egyesek szerint a család élt a határ adta lehetőségekkel. Kisebb-nagyobb üzletek, ismerősök, rokonok egyik nap itt, másik nap ott. Olyan szürke zóna, amit nem bűncselekményeknek hívnak, de nem is vernek nagy dobra. És egy ilyen közegben egy szakítás, különösen ha a lány hallott vagy látott valamit, veszélyesebb lehet, mint gondolnánk. Azt írják a Redditen, hogy Stefani olyan beszélgetésekre lett figyelmes, amik a család határon átnyúló ügyeiről szóltak. Olyan mondatokra, amelyek után megértette, hogy ebből a kapcsolatból nem lehet csak úgy kisétálni. És ez a felismerés talán végzetes volt számára. A Stefani P. ügy tragikus módon világított rá a feminicidium jelenségre.
És pont a 16 nap a nők elleni erőszak ellen nemzetközi kampány idejére esett. Ez az eset az intimitáson alapuló erőszak sötét tükörképévé vált. A jogi harc a vádemelésről folyik. Az ügyészség célja, hogy az előre megfontolt szándékot bizonyítsa, nem pedig az emberölést. Patrick M. vallomásából leírt aprólékos logisztika elengedhetetlen a gyilkosság vádjának alátámasztásához. Patrick M. és a feltételezett bűnsegédjei valószínűleg a legsúlyosabb büntetéssel néznek szembe Ausztriában. A még homályos pontok. Mi lehetett a pontos motiváció? Féltékenység vagy kontrollvesztés? Düh vagy más? A két rokon szerepe. Aktív bűnrészesség vagy csak utólagos segítség? Korábban volt-e bántalmazás vagy bármilyen figyelmeztető jel? Stefanie Piper tragédiája azt mutatja, hogy egy kapcsolat nem mindig az, aminek kinéz. Kívül boldog, online tökéletes képet látsz. De belül félelem, kontroll és erőszak lehet jelen. Ez a történet emlékeztet, hogy figyeljünk a jelekre. A féltékenység, a kontroll, a fenyegetés nem apróság. Az erőszak nem válogat, bárkit érhet kortól, státusztól, hírnévtől függetlenül. A közösségi média gyakran maszkot hord a tökéletes élet mögött. Az ilyen tragédiák társadalmi problémát is jelentenek. És szükség van arra, hogy a hatóságok is komolyan vegyék, amikor egy nő vagy egy férfi segítséget kér. A történet végén felmerül a kérdés. Vajon meg lehetett volna menteni Stefanie életét? És ha igen, akkor miért nem sikerült? Mert sajnos mindannyian tudjuk, hogyan működik ez a világ. Ha egy nő azt mondja, hogy félek, arra legtöbbször azt felelik. Biztosan túlreagálod, majd megbeszélitek, nem olyan vészes. A hatóságok gyakran csak akkor lépnek, amikor már késő. A környezet csak akkor kezd el gyanakodni, amikor már eltűnt valaki. És annyiszor halljuk ugyanazt a mondatot, hogy évek alatt szinte közmondássá vált. Majd ha vér folyik, akkor teszünk valamit. De amikor már vér folyik, akkor már nincs mit tenni. Stefanie története nem csak egy brutális gyilkosság. Nem csak egy újabb nő a statisztikában. Ez annak a bizonyítéka, hogy mennyire sebezhető egy nő, akkor, amikor segítséget kér. És mennyire kiszolgáltatott akkor, amikor a félelmeit nem vesszük komolyan. Mert egy nő nem akkor kezd veszélyben lenni, amikor megüti valaki, hanem akkor, amikor az első nemet mondja, amikor el akar menni, amikor kilépne a kontroll alól. A legnagyobb tragédiák nem ott kezdődnek, ahol a test megtörik, hanem ott, ahol a társadalom azt mondja egy nőnek, majd akkor segítünk, ha tettlegesség lesz. És minden egyes ilyen történet emlékeztet minket arra, majd ha vér folyik. Ezért kell beszélni róla, ezért kell kimondani a nevét, és ezért kell megérteni, hogy a félelem nem hiszti, hanem előjele a tragédiának, amelyet még időben meg lehetett volna állítani. Feltéve, ha végre komolyan vennék.